A puci. Na most mi van? Ide teszed a pucilat, arra. Akkor izé. Csomás vissza és ott menj fel, ahol van a lépő. Több féltenger. Gyereked is. Van egy bogár rajtam! Jó, de... Balaton. Jaj, azt hittem jobb lesz. Nem lesz nagy, elég kell valamit. Bazd meg. Azt itt akarba menni?
Ilyen kislány, hogy élvezte. Sose lesz ezt a... Há? Most azt veszed? Ja, de azt is vettem. Gondolom nem lesz olyan másik. Mondtam. Majd ezek? Ilyen kocsi azért. A kicsik hajó. Aha. De ilyen kis szongályok. Tényleg? Legjobb cseréljük. Rámegy a lábadra. Mesél? Mit csinálsz? Hónap ide jövök. Ja, ki akart nyerni, gondolom azt a régen. Nem, ott akar felmenni. Hát azért meg kiáll. Ja, hogy ja, vág ezt. Más is majd fel tudja, hogy nem valami ilyesmi. Hát valami nagyon megakad. Hát leásta magát. Hát... Tudod, hogy megy? Ebben nincs semmi védtoll, lesz.
Én oda-vissza Balázs nem áll visszajönni. Nem fektek oda? Szegény csaj. Elébe kapnak. Ide kell csinálni. Arra. Szép napja van. Lábakba beakasztani. Lábomnak tudok. És akkor jöttök rá menni? Aha. Nem tudod, a fa. Itt kell Majd volna itt. felmenni. Hát nem tud. De hogy nem. Megvan a dőrészsel felborulni. Nem veszi el időt.